Üdvözlöm a nézőket és a hallgatókat, ez itt a Lokálpódium újabb kiadása, ezúttal a Zsebkávézóból jelentkezünk. Ez egy olyan beszélgetés sorozat, amelyben időről időre szerintünk fontosnak vélt dolgokról beszélgetünk, különböző témákat veszünk elő, akár személyeseket is, és megpróbálunk róluk tabuk nélkül, emberi hangon beszélgetni. A mai adás egy picit, vagy talán egészen más lesz, mint az eddigiek. Úgy gondolom, hogy mélyebb és közvetlenebb, és talán őszintébb is, mint amit megszoktunk eddig, mert ma olyan emberek ülnek velem szemben, akik megjárták a legmélyebb völgyeket, hogyha fogalmazhatok így. És onnan nem csak hogy visszatértek, hanem olyan üzeneteket hoznak, amelyek nekünk, egészséges embereknek is nagyon fontosak, vagy azok lehetnek. A rák egy olyan szó, amitől mindig megremegünk, amikor kimondjuk, és egy olyan diagnózis, ami akár egy pillanat alatt átrendezi az embernek az egész életét. Ami kérdőjeleket tesz oda, ahol addig biztonság volt, vagy jóság volt. És ez nem csak a testet támadja meg, hanem a lelket, az embert magát, a kapcsolatait, a környezetét, a hitünket is, akár az önképünket is. Ennek az adásnak az a címe, hogy kezdjetek el élni, és 3 meghívottal fogok beszélgetni erről a témáról. Vékás Katalin és Ionescu Éva, ők azok, akik vállalták, hogy megosztják velünk a személyes történeteiket, illetve Lőrinc Réka Ilma, aki a Jó Reménység csoport vezetője, és úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon kapcsolódik ő is ehhez a témához. A kettőtök történetével kezdenénk először, és akkor nézek itt először Katira. Tulajdonképpen itt most oda kanyarodnék, hogy a te történeted hogyan indult? Mikor volt az a pillanat, amikor, és milyen körülmények között, amikor úgy álltál ledöbbenve, hogy akkor ez most itt van? Szóval nevem Vékás Katalin, mint ahogy mondták, 52 éves vagyok most, és az én kezdjek el élni életidőszakom az 36 évesen kezdődött, ezelőtt 17 évvel. Úgyhogy hosszú időt kell visszanyúljak ahhoz, hogy most elmondjam, hogy 2008 novemberében névnapomon tudtam meg, hogy daganatos beteg vagyok, és konkrétan ményakrákkal diagnosztizáltak. Egy nagyon hosszú, és hát most így elmondhatom, hogy szinte 2 évig tartó kivizsgálások és mindenféle keresés után derült ki, hogy mi a valódi problémám, és hát az volt az a pillanat, amikor nekem így összeomlott az addigi életem, az addigi kontroll alatt tartott életem, amelyiknek én úgy tudtam, hogy az ura vagyok, tudtam, hogy mi a dolgom a családba, a párom mellett, a gyerekeim mellett, a munkámba, vállalkozásunk volt a húgommal együtt, és ott vesztettem el a kontrollt teljesen. Szóval összeomlott minden, ami addig biztos volt. És itt kezdődött egy ilyen mai napig véget nem érő új életem. 2009-ben kezdtem el a kezelést, én nagyon előre haladott állapotban volt az én betegségem, kemoterápiát kaptam, sugárkezelést kaptam, nagyon sokat, és az év közepére kiderült, hogy műthető vagyok. Ezek ilyen kulcsszavak a daganatos betegeknek az életében, hogy műthető vagy, és hogy el tudják távolítani belőled azt a részt, és hogy nincsen áttéted, és hogy így lépkedtünk azon az éven keresztül. 2010-ben az összes kezelések és műtétek utáni komplikációval küzdöttem annak a következményeivel, és hát, hogy még érdekesebb legyen, és már ne is az én történetem legyen, hanem a családom története, 2010-ben kiderült, hogy a húgom is daganatos beteg. Ő már nagyon előre, de haladott állapotba került orvosokhoz, egy melldaganat, ami már áttét volt az egész testébe, és hát akkor a beteg ágyból az ember ilyenkor ösztönösen lépik át egy ilyen beteg kísérő
szerepben. És hát igen, őt kísértem, 2011 márciusában hunyt el. Aztán édesanyám betegedett meg, aztán a nevelőapám betegedett meg, mindannyian daganatos betegek, tüdőrákosok lettek, és nem olyan rég, 4 éve derült ki, hogy a páromnak is van egy fajta bőrrákja, ami nem feltétlenül kezelhetetlen, de hogy ez is adva van. Tehát nekem így nagyjából ez egy ilyen személyes történetből egy családi történetté avanzsált az évek alatt, és mindig hála van bennem, hogyha én leülhetek és erről tudok beszélni, hogy van utána, van élet, van tovább, van feladat, és hogy nem kell elakadni, el kell kezdeni élni. És ezért vagyunk itt, hogy ezt most megbeszéljük, kibeszéljük. A Ionescu Éva története is hasonlatos ehhez, vagy teljesen más? Teljesen más. 2020. decemberében diagnosztizáltak már daganattal. Én daganatként, nem rákként. Nekem maga ez a szó, hogy rák egy nagyon negatív csengése van, úgyhogy én minden hónapon felállni magam, a diagnosztizálva. Nagyon gyorsan, nagyon hamar. Én vettem észre, úgyhogy tudtam, hogy orvoshoz kell fordulni minél hamarabb, mert valahol belül ösztönszerűen jött az, hogy ez valami más, mert vannak rajtam, én még ilyen-olyan kicsi magok, amikor tudtam, hogy az egészen más, de ezzel úgy éreztem, hogy orvoshoz kell fordulni, úgyhogy decemberben diagnosztizáltak, és 2021 arról szólt, a Covid évében, ami azért nem volt egyszerű, hogy úgy menjek minden alkalommal kezelésre, hogy azért a Covid-tesztet minden harmadik hétben meg kellett csinálni. Úgyhogy a 2021 arról szólt, hogy kemoterápia, és egy harmadik nekifutamodásra megtettem. És aztán jött a többi években úgymond a rehabilitáció. A pillanat és az első gondolat, az első érzés. Kati, most emlékezz vissza, 2008-ban voltál, tehát az ugye mondtad, hogy névnapodon tudtad meg azt, hogy akkor jött ki a diagnózisnak. Tehát az eredmény, mi önti el akkor az embert? Vagy mik azok az első gondolatok? Gondolom, hogy az azóta eltelt időszakban nagyon sokszor visszagondoltál erre. Nekem az első gondolatom mi az ez? volt, Dű, hogy félelem, mi? meghalok. Ez volt az első gondolatom. Rögtön ez volt az első gondolatom. Mert hogy tudatlanul semmi előzetes tapasztalat, nem ismertem rákos betegeket, nem volt a környezetemben, valahogy ugye ettől én úgy, bár tudtuk, hogy a városban volt az a hölgy, aki tudjátok, tehát hogy mindig volt egy ilyen sztori, de hát ugye meghalt, lefogyott, elhult a haja és meghalt, és nekem ennyi. Tehát egyáltalán nem foglalkoztam vele, mert nem volt az életemnek része, még a tág családban sem volt addig ilyen betegség. Nekem konkrétan ez volt az első gondolatom, hogy én soha nem felejtem el, hogy a rendelőből kijöttem, és amíg elmentem a kocsiig, ahol várt a párom, én ott nekem, én folyton úristen, most meghalok. Tehát ez volt egy ilyen, rögtön egy ilyen halálfélelem, egy ilyen, azzal, hogy véges az életünk, ezzel így szembe, ez jött így velem szembe. Nem feltétlenül, hogy a diagnózis, meg ezeken, nem ezeken, rögtön ezen. Gyerekeim vannak, hogy meghalok, mi lesz? Mi lesz velük, mi lesz velem? Tehát így teljesen ez, egy pánik. Ez volt az én első reakcióm. Mi van nálad? Kórházba derült ki, ugye akkor, amikor a mammográfiás felvételeket megcsinálták, és a doktornő mondta, hogy a baj, akkor úgy éreztem azt, hogy rám nehezedik egy olyan érdekes teher, súly, ami új számomra, és amivel meg kell tudjak küzdeni. Alapjáraton van nekem egy makacsakaratos természetem, egy olyan ember vagyok, aki a gyors probléma megoldásokat keresi. Nem szeretek a dolgokon sokat élni, gyorsan meg akarom oldani, és pont ezért, mert ez az alaptermészetem nekem ahhoz, hogy én tudjak előre haladni, és segíteni a gyógyulásban, ez az alaptermészetem nekem nagyon.
ezért, ahogy jöttem a kórházból, és elértem, valamit le kellett vinni máshol, tudom, és elértem oda az adott üzlethez, addig megadtam magamnak azt a kényelmet, hogy most elsírhatod magad. Most sírjál. Sírd ki magad addig, amíg haza nem érsz, mert utána neked feladatod. És úgy is fogtam fel ezt a diagnózist, addig, miután tényleg kisírtam magamat, hogy én kaptam egy feladatot. És ezt a feladatot meg kell osztani valakivel, ugye? Vagy meg kellett osztani? El is kellett mondani, családban, ismerősöknek. Van, tehát hál' Istennek, hogy van egy nagyon jó hátterem. Hiába, hogy ez egy egyszemélyes háttér. És nagyon fontos az, hogy legyen háttered. Van, akinek nincsen sajnos. De nekem van egy nagyon-nagyon jó hátterem, van, akinek hála Istennek neki üljek. De azt éreztem, hogy ezt egyedül csináljam. Ezt kötelező egyedül végigcsináljam, és főleg azt éreztem, hogy kaptam egy feladatot. Nagyon nyitott ember vagyok, és nagyon gyorsan ezt a betegséget a nagy világgal úgymond tudattam. Tehát addig, amíg a diagnózis nem volt biztos, hogy tényleg minden eredmény, amíg nem jött meg, addig úgy voltam vele, hogy hallgatok, csak a szűk család, míg édesanyám volt az utolsó személy, akinek elmondtam, azért, hogy várjam meg azt, hogy legyen biztos, hogy tényleg ez a diagnózis, vagy mire lettem esetleg diagnosztizálva, és miután édesanyámnak is elmondtam, akkor volt az a pillanat, hogy akkor most a nagyvilág elé fordultam, fordultam vele, és azt mondtam, hogy itt vagyok. El kell mondjam, kell róla beszéljek, mert addigra már én is igen ismertem meg a betegeket, és úgy éreztem, hogy a személyiségemből adódóan ezt nem tudom elhallgattatni. Kati, szerinted mennyire fontos az, hogy beszéljünk erről? Tehát itt ugye arról beszélünk, hogy tehát amikor megtudjuk, amikor megtudtad, de például kikkel osztottad meg azt, hogy akkor most van ez? Milyen érdekes, és ezért is milyen hálás vagyok, hogy elmondhatjuk a személyes útjainkat, mert hogy mennyire más az én reakcióm például, mint az Éváé. Én egyből tudtam, hogy ezt egyedül nem lehet. Tehát ezt egyedül én nem lehet, keresni kell. Akkor még nem tudtam, mit kell keresni, de hogy keresni kell ehhez, erőt kell keresni ehhez, az, hogy legyenek emberek körülötted, tudjál ennek hangot adni, hogy ne fulladozzál. És akkor szembesültem azzal, hogy már mikor minden orvoson, segítőn, családon és a szeretteiden túl is kell, hogy legyen valami, mert helyek vannak, ahova egyedül mész. Nem fog téged senkibe kísérni, sem a műtőbe, kiszolgáltatott állapotban, amikor toltak be, emlékszem, hogy az nekem egy akkora, úristen, ide egyedül megyek, ki jön ide velem? Ki fog ide engem elkísérni? És én akkor nagyon nagy kereső lettem. Éreztem, hogy valami hiány van. Az, amikor elveszted a kontrollt az életed fölött, rá kell döbbenni, hogy mégiscsak van egy rendező, mégis van egy úr az élet fölött, aki ezt rendezi, nem véletlenül történnek a dolgok. Véletlenül van a diagnózis, nem véletlenül vannak ott az emberek, akik ott vannak. Tűnnek, eltűnnek. És én nagy kereső lettem akkor. Én biztos tudtam, hogy kell legyen több. És hát én határozottan tudtam, és mai napig hiszem, és ezt vallom, de ez az én utam, hogy ez nem egy személyes betegség, ez a személyes betegséged, te kell gyógyuljál, egyértelműen a te testedet gyógyítják, de ez a családbetegsége, ez a baráti körnek a drámája, ez egy és hogy ezek fölött is van. Mert mikor az emberi okosság véget ér, akkor ott kell, hogy legyen valami, ami erőt ad, ahonnan te tudsz erőt meríteni. Réka, szerinted mennyire fontos az, hogy beszéljünk erről? Nagyon sokszor ugye az a helyzet van, hogy valakiről akkor tudjuk meg, hogy daganatos betegségben szenved, amikor már a halálán van gyakorlatilag, vagy meghalt már. És akkor úgy állunk úgy mások így megdöbbenve azon, hogy
hát nem is tudtam. Tehát megjelenik most mondok egy példát, megjelenik egy gyászjelentés a Facebookon. És akkor, hogy nézel, hogy mi történt, ráisz egy ismerősre, és akkor visszaírja, hogy rákos volt, és évek óta. És hogy nem beszél soha senkinek róla. Hogy is van ez? Hát én azt gondolom, amit Kati is kihangosított, hogy mindenkinek megvan a saját útja. És a saját megküzdési stratégiája az, hogy hogyan tud ezzel a betegséggel szembenézni, és ehhez tartozik az is, hogy kivel tudja ezt megosztani, hogyan tudja ezt kommunikálni. Sajnos az is előfordul, amikor még önmagával sem tudja ezt megbeszélni, tagadja ezt az állapotot, vagy nem mer belehelyezkedni, mert ahogy Kati már említette, nagyon sok kellemetlen érzés, halálfélelem előjön, amivel nem mindig könnyű szembenézni. És ahogy saját maga nem tud szembenézni, így a hozzátartozók se biztos, hogy ezt olyan könnyen tudják venni. Persze segít a folyamatban, hogyha erről tudok beszélni. Hogyha a történetemet elbeszélhetővé tudom tenni, egy 17 év távlatából talán könnyebb, amikor ott vagyunk az aktualitásban, akkor nehezebb. És ez idővel majd, hogyha át tudjuk keretezni a történetet, szembe tudunk nézni az érzésekkel, vagy szembe tud nézni a beteg az érzéseivel, van egy támogató közeg, ami ezt erősíti benne, vagy hogy így tényleg összefog a család, akkor az mindenképpen segíti a gyógyulási folyamatot, vagy éppen azt a folyamatot, amiben benne vannak. A gyógyulási folyamat, Kati, itt említetted a kemoterápiát, említetted a sugárkezelést. Most nagyon sokszor ezt azok, akik nem vagyunk benne, ezt mi nem tudjuk, hogy miről szól. Tehát, hogy ez fizikailag hogy megy végbe, bemegy az ember a kórházba, és mit tesznek vele. Mert, hogy így fogalmazzak, szerencsémre nincs honnan tudnom, nem voltam ebben a helyzetben, és nagyon remélem, hogy nem is leszek. De ez hogyan működik? Bemész, és akkor beadnak egy injekciót, vagy betesznek egy gépbe? Légy szíves, ezt fejtsd ki. Hát az a valóság, hogy én sem tudtam, hogy ez... Ugye? Tehát ilyen teljes tudatlansággal, és ezelőtt 17 évvel azért az információk sem éppen ennyire közeliek voltak, meg ilyen könnyen elérhetőek, és tényleg naívan. Én azt gondolom, hogy az első dolog, amit tisztába kell tenni, az az, hogy amelyik orvos mellett döntesz, amelyik kórház mellett döntesz, ott hidd el, hogy téged gyógyítani fognak. Tehát ne úgy menj oda, hogy ki tudja most itt mit fognak velem tenni. Ez nálam, ezt hamar felismertem, és én ahova elkerültem, bár utólag tudom, hogy jobb lett volna odébb menni, meg hogy kicsit türelmesebben, és nem az első pánikban elfogadni az első gépet, ami éppen sugárt ad, hanem hogy várni türelmesen, amíg bejutsz egy más helyre, ahol egy modernebb gép volt már akkor, de ide úgy mentem, hogy tudatlanul, de ami történt, amit mondtak az orvosok, azt én tettem. Tettem, mert én hittem, hogy gyógyítják a testemet. És én emlékszem, hogy ez az út, az most is megvan előttem, a folyosós az út, a hely, ahol kapod a sugarat, ahol ugye az egy ilyen teljesen zárt, senki nem, oda is egyedül mész, meg ilyen a fények, meg az egy hát eléggé ijesztő hely, de hogy ha úgy mentél le azon a folyosón, abba a pincébe, ahol ez történik, vagy nem is tudom, egy ilyen alaksorba, hogy ott az azért történik, hogy gyógyítsanak, akkor ennek lesz egy más kerete ennek az elég ijesztő folyamatnak. Vagy a kemoterápia is. Hát őszintén én most így mosolygok is magamon, hogy én konkrétan nem tudtam, hogy az miről szól. Fogalmam sem volt. És így bementünk egy terembe, ilyen kis kényelmes fotelek voltak ott, oda sorba leültünk többen, és néztük egymást, vizsgáltuk egymást, úgy nem tudtunk... Beszélgettetek? Hogy kinek milyen betegsége van? Első körben nem, de aztán ugye az enyém főleg egy ilyen hosszú folyamat volt, mert én nem ilyen, én kiegészítő kemót kaptam, nem ezt a
mindegy, én kiegészítő kemót kaptam, és egy ilyen 4 órás folyamat volt, és az alatt ott jöttek, mentek az emberek, meg hogy ott teljen az az idő, és hogy csak oda tetted a karodat, és ment. És hogyha te azt elhitted, hogy az azért kapod, hogy te meggyógyuljál, akkor kicsit más hangulata lesz az egésznek. És ahogy telt az idő, teltek a hetek, hónapok, úgy az ember ebben így megbarátkozik a helyzettel, elfogadja, hogy ez azért van, hogy te meggyógyuljál. És amit ugyancsak nagyon hamar felismertem, és tudom ajánlani mindenkinek, hogy felismerje, hogy az, hogy a testedet gyógyítsák, az úgy önmagában az nem működik. Orvosilag gyógyíthatnak téged, ha te tele vagy szorongással, félelemmel. Tehát el kell kezdeni dolgozni a lelki dolgokon, meg az elmédet rendbe tenni, a zavaros képeidet, a halálfélelmedet megforgatni, hogy akkor hogy is van ez, nem tagadásba élni, hanem hogy foglalkozni azokkal a dolgokkal, amik fölmerülnek. Mert mai napig, ugye mindig kihangsúlyozom, hogy én a 17 év távlatából beszélek, olyan betegek vannak, hogy teljesen tünetmentesek, évek óta élhetnének boldogan, de nem tudnak, mert hogy elakadnak az úton. Testüköt bár az orvosok helyre tették, de hogy lelkileg teli vannak pánikkal, küzdelemmel, szorongással, mindenféle, tehát hogy a kettő kéz a kézbe kéne járjon. Ahogy a testedet elkezdik gyógyítani, a lelkeden is kellene dolgozni, meg a pszichéden ahhoz, hogy ez jól tudjon működni. Én ezt vallom, mert hogy ez működött nálam, és tényleg jól működik. Tehát, hogyha nem dolgozol a lelki dolgokon, akkor a testedet gyógyíthassák, mert akkor folyton meg kell győzzenek róla. Mert aztán elérsz egy pontra, amikor már a testeddel nem foglalkoznak, és neked el kell akkor addig hinni, hogy te megint életképes vagy, társadalomba vissza kell lépkedni, el kell kezdeni újra mozogni, el kell hinni, hogy van feladatom, hogy igen, ez egy folyamat kell legyen, és folyamat kell legyen. Ebben nincs megállás. 17 év múlva sincs megállás. Éva, te amikor bementél a kórházba, mondjuk az első kemoterápiára, ez milyen volt? Tehát fizikailag milyen volt? Ugye mondtak Ati, hogy hát akkor lemész oda egy lépcsőn, és fények, most nem biztos, hogy ugyanott voltatok, de nem, hogy téged ez fizikailag hogy érintett meg? Engem a radiológus doktornő volt az, aki bevitte ebbe a részébe a kórháznak, és bemutatott, hogy mond a doktornőnek, aki a kezeléseket aztán végig felügyelte. Hát az első alkalom az félelem volt, meg voltam ijedve. Mert nem tudtam, hogy mivel jár. Hiába, hogy voltak ismerőseim, akiket már azelőtt végig kérdeztem, hogy tiéd hogy volt, te hogy élted meg, de mindenki a maga útját kell járja, és én is egészen másképp éltem meg. Viszont az volt ebben nagyon jó, hogy következő alkalmakkor, amikor már kellett menjek, akkor tényleg úgy mentem, minthogyha hazamennék. Kicsit furcsán hangzik, tudom. Miért? Azért, mert meg kellett értessem saját magammal, hogy ahova mész, ott neked jót akarnak. Nem akar senki neked ártani. Igen, maga a kezelés, amit kaptam, igen, annak megvannak a mellékhatásai rendben, de rengeteg, mindig ugyanazokkal az emberekkel voltam egy helyt, és barátságok is alakultak ki. Nekem, én benne maradtam a társadalomba, úgymond. Tehát nem mentem betegnyugdíjba, nem léptem ki abból a körből, és nekem az, hogy én mellette tudtam dolgozni folyamatosan, és nem is hagytam, hogy ki egy napot sem. Nekem ez a kezelésekkel együtt, ez rengeteget, nagyon-nagyon-nagyon sokat segített. Az orvosoknak a hozzáállása, itt említed, most megyünk közel ahhoz a témához is, ugye, hogy hát mindketten azt mondtátok, hogy elhittétek, hogy ahová bejártok, a kórház, ott az orvosok, a személyzet azért vannak, hogy nektek jót akarjanak, hogy meggyógyítsanak. De ezt nyilván, hogy ezzel is személyes tapasztalataitok vannak, hogy melyik orvos milyen, melyik ápoló milyen, nem vagyunk egyformák, nem egyformák az emberek, más hozzáállások vannak, nem feltétlenül hasonlók. Ezt hogyan tapasztaltad te meg, Kati?
Tehát az emberi hozzáállás. Igen, hát első körben, ha őszinte akar lenni egy ember, aki diagnózis kap a kezébe, és ez nem feltétlenül egy rákos betegséges diagnózis, egy hanem bármilyen betegség. Igen, akkor mindig van kérdés, ugye, hogy miért nem vette hamarabb észre az orvoson, miért nem küldött hamarabb valahova, miért nem próbáltam ki ezt, miért nem. Tehát egy csomó kérdésem van. Szeretünk, ez egyébként szerintem még a hárítás, az el nem fogadásnak az időszaka, amikor szeressük megkeresni a hibásokat, hogy kik is a hibások azért, hogy én ebben az állapotban vagyok, hogy én ma ezt a diagnózist kaptam. De ez az élet minden területén van. Pontosan. És nem csak betegség. Nem csak betegségben, de hogy ebbe hangos, mert hogy ez egy olyan betegség, amiről mind mai napig úgy tudjuk, hogy tudják az életünket élhetővé tenni, tudják ezt hosszabbítani, de én 17 éve élek, és nekem egy orvos sem mondta azt, hogy meggyógyultál. Van olyan, akinek igen, de nekem nem. Tehát én folyamatosan küzdök a következményekkel, a kezelések következményeivel. Ez egy életforma lesz. Hátrébb teszik a doszárodat, mert eltelt az 5 év, eltelt a 10 év. Kezdnek a dolgok fakultatívak lenni, hogy már nem kell annyit menni az orvoshoz, már annyit nem forgatnak jobbról-balra, de hogy neked mindig van egy főcímed. Ha egy mandulagyulladással mész az orvoshoz, akkor is van egy főcím. Bármilyen betegséggel mész az orvoshoz, neked ott van. Ott van, hogy te ezen túl vagy, és már ennek a szemszögéből néznek rád. És ez rendben van. Úgyhogy én azt tapasztalom, hogy a mi egészségügyi rendszerünknek nagyon sok a hibája, mint sok mindennek, viszont az orvosainkat lehet, de nem feltétlenül kell hibáztatni mindenért is. Lehet, mert ők is emberek, ők is tévednek, és mindenkinek van egy személyes története, hogy mit rontott el egy orvos az élete folyamán, hogy mikor nem helyén diagnosztizált, vagy hogy nem beszélt veled szépen, vagy tehát annyi ilyen történet van, de hogy nem mindig ezt kell meglovagolni nekünk, főleg nem, mikor egy ilyen betegséggel szembesülsz. Mert hogy nem ez az elsődleges cél, hanem az elsődleges cél az, hogy ebből épüljünk föl valahogy. Aztán kell helyre tenni ezeket a dolgokat. Akkor kell jó esetben személyesen elbeszélni az orvosoddal, hogy akkor hogy is van ez, vagy hogy is lehetett volna, vagy hogyha neked erre szükséged van. Igen, nagyon nehéz, azért nehéz, mert az orvosainknak nincsen idejük elmagyarázni nekünk, útba igazítani úgy, ahogy kellene. Nincsen idejük és energiájuk arra, mert annyi beteg van, és főleg ebben az onkológiában, mert hogy én meg vagyok győződve, hogy ahogy te megkaptad a diagnózist, a rákos beteg diagnózist, egy halálos betegségnek a diagnózisán, kéne legyen egy ajtó mellette, ahol ott van az onkopszichológus. És azon az ajtón te rögtön be kéne menjél, és nem csak az orvos nevét mondják meg, ahova menjél, Kolozsvárra, vagy Debrecenbe, vagy bárhova, hanem a pszichológus nevét, akik téged kéne kísérjen ezen az úton. Mert hogy ez egy nagyon nehéz és hosszú és fájdalmas, és nem csak fizikai fájdalmas utazás, hanem lelki és mindenféle fájdalom van ebben. Úgyhogy nehéz téma ez, nagyon nehéz téma ez, hogy az empátia kellene legyen az elsődleges, de hogy nincsen idejük erre az orvosoknak. Én ezt így látom, értem. Ma már azt tudom mondani, hogy nagyon sok mindenben mi kéne változzunk. Mi betegekként, ahogy oda megyünk, ahogy ezt akkor úgy nagyon nehéz lett volna higgadtan, türelemmel, nem vádaskodva, nem hibást keresve, nem csinálni. Én ezen dolgoztam sokat, mert hogy igen, volt hiba az én utamban is, amit úgy ki tudok mondani, hogy igen, lehetett volna ezt másképp csinálni az orvosoknak, de hogy nem akarok ezeken leragadni, megyek tovább, és folyamat. Éva, neked hogy volt, milyen tapasztalataid voltak az orvosokkal, illetve és itt áttérnék egy másik történetre és dologra is, hogy az ismerőseitek részéről mit tapasztaltatok, hogy nekik a hozzáállás, miután megtudták ők is. Akkor kezdjük úgy, hogy ugye az ismerősek, mivel elég nyitott ember vagyok, és ezt nagyon nyíltan felvállaltam, ezért egy kicsit könnyebb volt nekem
Nekem, nem az ismerőseimnek, nekem. Mert mivel könnyen felvállaltam, ezért könnyebben is oda tudtam menni bárkihez, és megszólítani, beszélni a betegségemről. Mindig úgy voltam vele, hát jó, hogyha nem megy Mohamed a hegyhez, akkor a hegy megy Mohamedhez. És mivel én miután a parókát egyáltalán nem hordtam, kendőket hordtam, és sokszor tényleg úgy voltam az úton, amikor mentem, hogy volt, aki legszesebben kikerült volna, vagy átment volna az út túlsó felére, és azt mondtam, hogy jó, akkor szembe megyek veled, és én köszönök neked előre, hogy azt a terhet vegyem le a válladról, hogy nem merek oda menni egy daganatos beteghez, aki még kopasz is, 50 kiló is szegény, de akkor jó, akkor én menjek oda, és én kérdezem meg, hogy hogy vagy. És akkor láttam azt a könnyebbséget az ismerősöknek az arcán, főleg az, hogy még dolgoztam, és minden nap bejártam dolgozni, és látták a vendégek a fejlődésemet, az átalakulásomat. Ezért nekem könnyebb volt az, hogy én nyissak mindenki felé. Pont azért, mert azt mondtam, hogy jó, akkor ha már úgyis nyitott vagyok, és vállalom az egész tortúrát, ami ezzel a diagnózissal jár, akkor vállalom azt is, hogy beszélek róla, hogy nem esik nehezemre. Kata már nagyon sok mindent elmondott, ami az orvosi része van. Igen, egészen másképp csinálnám, mint ahogy akkor csináltam. Igen, én is azt mondom, hogy nem állnék itt meg Udvarhelyen, hanem elmennék más városba is, kikérnék más orvosnak a véleményét is, mert az ad nekem, mint laikus, az ad nekem nyugalmat, hogy más orvostól is meg tudom kérdezni azt, hogy az a diagnózis, amit kaptam, az helyén való, és ha hisszük, ha nem, mivel én Kolozsvárra járok most már vissza, hogy megnézzenek egy évbe egyszer, minden eredményt ott szoktam megcsinálni. Nekem, mint laikus, ha bemegyek abba a rendelőbe, ahol maga a mammográfiás gép is, akár az ultrahanggépek is annyira modernek és újak, hogy nekem az nyugalmat ad, hogy olyan gépen keresztül néznek meg engemet, amit tudom, hogy olyan, minthogyha mikor a képernyőre ránézek, mint a Holdon járnék. Nem akarok egyik kórházat se szídni, itt nem a profizmusról van szó, vagy az orvosoknak a tudásáról, mert lehet, hogy ugyanaz a tudás, de maga azok a gépek, amikkel azokban a kórházakban, vagy azokban a magánrendelőkben dolgoznak, lehet, hogy sokkal fejlettebb. És nekem, mint laikus, jobban esik az, hogy tudom, hogy egy olyan gépen keresztül néz meg az orvos, akár egy mammográfiás felvételt is, hogy nem egy röntgenlap, amit előtesz egy fény elé, hanem a számítógépen keresztül nézi meg azt a mammográfiás felvételt, akkor a képernyője annak a számítógépnek minden jó nagy plazma, megfogja még azt a mammográfiás felvételt is, kinagyítja, úgyhogy azt hiszem, hogy a Holdon járok, és nekem, mint laikus, igen, anyagi vonzata van-e? Igen, sajnos. És inkább elmegyek egy magánklinikára, ahol kifizetek egy X összeget egy évbe, kispórolom magamtól, rendbe, de én, mint laikus, nekem az jobban esik, ha azt látom, hogy egy olyan gépeken keresztül vizsgálnak meg minket. Tehát itt mondom, nem arról van szó, hogy esetleg az orvosoknak a tudása más. Nem, lehet, hogy ugyanaz a tudás. De maga nekem, mint laikus jobban esik az, hogy tudom, hogy olyan gépeken keresztül néznek meg, amik a legújabb gépek, és tudom, hogy talán nem leszek félre diagnosztizálva. Említetted itt az anyagi oldalát. Egy ilyen betegségnek anyagi vonzata is van. Tehát ezt azért mondjuk ki, itt nincs, amit kerülgessük ezt a történetet, vagy ezt a részét a történetnek, ugye mennyire nyilván különbözőek, attól függ, hogy milyen betegsége van az embernek, milyen stádiuma, rengeteg dologtól függ ez, de érvényes-e az a úgynevezett megállapítás, hogyha több pénzed van, akkor, vagy többet fordítasz rá, akkor másabb minőségű kezelést kapsz, vagy hogy van ez, Kati? Ez pont így van, hogyha több pénzed van, és többet tudsz erre fordítani, akkor
másfajta klinikákra tudsz elmenni, el tudsz menni magánrendelőbe, tudsz másfajta vitaminkészítményeket beszerezni magadnak, tudsz. Igen, van anyagi vonzata, bár ugye az egészségügy a daganatos betegeket ingyenesen is, és kezelést is. Tehát vannak támogatások, pontosan, más tehát, támogatások ugye, is vannak az egészségügyi első körben rendszeren ez úgy kívül? van, hogy úgy ez ingyen, tehát hogy a biztosításba belefér, aztán rájössz, hogy megkapsz egy diagnózist, de hónapok múlva tudnak csinálni egy ultrahangot, vagy egy CT felvételt, és hogyha te ezt a luxus meg tudod engedni magadnak, hogy várjál addig, és türelmesen is várod, holott tudjuk, hogy ebben a betegségben az idő az számít, akkor, és sokan, akik anyagilag nem engedik, azok nem tudnak elmenni egy magánrendelőbe megcsináltatni az ultrahangot, vagy megkeresni egy más helyet. Igen, van. Tehát nagy hazugság az, hogy mindenki hazugság lenne, ha azt állítanánk, hogy mindenki ugyanazt és ugyanabban a formában. Nem. Ahhoz, hogy egy jó orvost elérjél, hogy egy jó orvost általad jó orvosnak titulált emberhez eljussál, vagy egy olyan klinikára eljussál, vagy hogy a műtétet hamarabb, mert hogy most ilyen hónapokra programálnak egy banális vizsgálatra is, nem hogy és ebbe a betegségbe az idő az bizony számít. Igen, van. És a támogatások, tehát a rendszeren kívüli támogatások, mert ugye sokszor szoktunk olyat látni, hogy XY-nak gyűjtenek például, műtétre gyűjtenek, megjelennek sajtóban, megjelennek közösségi oldalakon, olyan felhívások, hogy hát XY ilyen daganatos betegségben szenved, és hát műtétre vár, és hogy ez hogy működik ez a rendszer? Mennyire láttatok ti bele ebbe ez alatt az idő alatt? Hát én őszintén annyira nem láttam bele, de erre, hogy válaszoljak nektek, megmondjátok el, most ki fogjátok vágni ezt. Léteznek más támogatások is egészségügyi rendszeren kívül. Számtalanszor látunk olyat, hogy hát felhívás mondjuk közösségi médiában. Hogyan működnek ezek? Hát igen, vannak. Ezt is úgy meg kell lássuk. Egyébként Udvarhely ilyen szempontból egy nagyon jó város. Ezt most már ki tudom. Igen, abszolút. Jó hely Udvarhely? Mert nem egy túl nagy város, nem túl kicsi, vannak nagyon jó működő cégek, vannak olyan emberek, akik megengedhetik maguknak, hogy támogassanak akár egy csoportot, akár személyeket. Ilyen szempontból Udvarhely, igen, az összefog a közösség, összefognak a munkaközösségek. Én úgy tudom, sőt látom és tapasztalom, hogy egy nagyvárosban ez nem tudna, és számtalan esetet tudunk, ahol valós segítséget tudtak akár külföldre eljuttatni betegeket, vagy a másik oldala annak, hogy meg kell tanuljunk segítséget kérni, mert segítene az ember, ha tudná, hogy kell segítsen. Ugye? Mert ahogy mondod, ne a Facebookról tudod meg, hogy én ott segíthettem volna, nem feltétlenül anyagiakba, lehet ott egy jó szóval, lehet ott egy válveregetéssel, tehát segítségnek annak nagyon sok formája van. Mert hogy első körben mindig azt gondoljuk, hogy csak anyagiakon múlik. Egyáltalán nem. Néha egy jó szó is nagyon sokat tud tenni. Hogyne. Például az nagy segítség, hogyha nem viselkedsz teljesen tökéletlenül ebbe a helyzetbe, nem akarsz másképp viselkedni egy daganatos beteggel, mint viselkedtél addig. És ez konkrétan nem azokra gondolok, hogy a barátokra, vagy a család, a közeli család a legnagyobb meglepetés mindig, mikor kiderül egy emberkéről, hogy daganatos beteg lesz, hát a családja, egyszerűen nem, mint hogyha egy új ember ment volna be az ajtón, de nem, ugyanaz az ember, csak van egy papír a kezébe. Ennyi. Ugyanaz az ember, ugyanazokat szereti, ugyanazokat, azt a zenét hallgatja, és mindenki nem tudnak mit kezdeni, és mindig arra biztatok mindenkit, hogy pont úgy, mint a tegnap. Velem Vékás Katalin pont úgy viselkedj, mint a tegnap. Ma van egy diagnózisom, és lehet, hogy sírósabb vagyok, meg itt halálfélelmemben nem is tudom, mit kezdjek magammal, de nem változtam én még meg. Ugyanaz az ember vagyok. Kérjünk segítséget, el kell tudjuk mondani, mire van szükségünk, és igen, lehet. Vannak támogató csoportok, vannak... És arra fogunk most rátérni, hiszen a Jó Reménység csoport vezetője Udvarhely ilyen szempontból egy nagyon jó hely. Csak hogy kell éljünk ezekkel a helyekkel, alkalmakkal, emberekkel.
A Jó Reménység csoport, ugye, hát ez hosszú évek óta megvan, és rendszeresen foglalkoztok, Réka, ilyen emberekkel, akik ugye betegek, és ugye hát gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos az, hogy egy közösséget alkottok ti tulajdonképpen, és hogy ezt mutasd meg nekünk részletesebben, hogy például aki nem tud arról, hogy létezik egy ilyesmi, de daganatos beteg, hogy hogyan lehet oda bekerülni, és mit kapott, milyen tevékenységek vannak ott. A Jó Reménység csoport az 14 éve működik Székelyudvarhelyen, a Gyulafehérvári Karitás szociális ágazatának keretein belül. 2011-ben András Anna Mária hozta létre, vagy az ő ötlete nyomán kezdődött el a folyamat, és azóta tart. 2 csoport van jelenleg, 2 hetente találkozunk, beszélgetünk. Ez egy támogató csoport onkológiai betegeknek, és sorstársak vannak jelen. És azt hiszem, hogy ez a legfontosabb itt ebben a dologban, hogy ugyanolyan emberek tudnak egymáshoz kapcsolódni, akik ugyanazt az utat, vagy hasonló utat járják, és egymásnak tanácsot tudnak adni, bár nem szoktuk nagyon javasolni, hogy tanácsokat adjunk, de hogy így egymástól nagyon sokat tudnak tanulni, példát tudnak mutatni. Mondjuk az, aki már régóta a csoportban van, és mondjuk most ő tünetmentes, ő tudja azt mutatni, hogy igenis van tovább annak, aki most jelenleg kezelést kap. Tehát, hogy ez ilyen nagyon szépen tud alakulni. Jelenleg a csoportban vannak olyanok, akik gyógyultak, tünetmentesek, éppen valamilyen élethelyzetben vannak olyanok, akik jelenleg is kezelést kapnak, és hogy annyira szép látni, amikor én csak próbálom facilitálni ezt a dolgot, hogy egymásra hangolódjanak, akkor hogy látni, hogy igenis, hogy mennyire működik az, hogy meglátom, empatikus tudok lenni azzal a személlyel, mert én is tudom, hogy miben voltam. És hogy ez mekkora erőt tud annak adni, aki éppen jelenleg benne van. És hogy ez történik tulajdonképpen a csoportban. Igen, 2 heti rendszerességgel találkozunk, arra figyelünk, hogy éppen most mi van. Azt is el szoktuk mondani, hogy nagyon sokszor nem is a betegség körül forgunk. Tehát, hogy nem az a lényeg, nem az a fókusz, hanem most jelenleg hogy vagy, hogy érzed magad, mi az, amiben elakadtál, mi az, amiben segíteni tudunk, ha egy jó szóval, vagy ha segítünk felismerni az érzést. Tehát, hogy nagyon sok minden történik egy csoporton belül, nevetések, összekacsintások. Ezen kívül azért nem csak ezek a rendszeres találkozók vannak, hanem most már elég sok ideje szervezünk kirándulásokat is a csoportnak, tehát hogy ahol ezek a kapcsolatok, barátságok jobban össze tudnak kovácsolódni, vagy táborokat, lelki gyakorlatokat. Próbálunk nyitni a nagy közösség felé is pont azért, hogy merjenek beszélni az emberek erről. Most februárban volt egy mini konferenciánk, amit a Fusneki keretein belül tudtunk megszervezni, és akkor meg tudtunk szólítani egy nagyobb közösséget, kerekasztal beszélgetés volt, előadás, és hogy merjünk beszélni erről, a betegségről. Igen, és ezen hangzott el az, itt most idézek egy orvosnőtől, ez ugye a művelődési házban volt ez a találkozó, és dr. Balázs Boglárka, rezidens onkológus mondta akkor, hogy ne higgyék, hogy az onkológiai osztály egy lehangoló hely, jó csapatszellemben dolgozunk, s bár tudjuk, hogy ez a munka szélmalomharcnak tűnik, mégis egyenként hozzájárulhatunk, hogy ne az legyen. A csapatmunkához kellünk mi, a beteg és a hozzátartozó, és olyan közel kerülünk egymáshoz, hogyha egy embert is elveszítünk, az fáj, mondta ezt az orvosnő akkor azon a találkozón. És ehhez kapcsolódik az Életfonal projekt is egy kicsikét, amit ugye Pálffy Kinga pszichológus kezdeményezett Székelyudvarhelyen. Hát ez ugye egy
Egy székelyföldi kezdeményezés tulajdonképpen a betegek támogatására és a szemléletváltás elősegítésére, de erről te többet tudsz mondani, Éva. Igen, a tavaly az Odaadó Est keretén belül jött létre ez a kezdeményezés. A projektnek a neve igen életvonal. Engem úgy kért fel Kinga, mint nagykövet, és ennek az egész projektnek az a lényege, hogy szépségiparban dolgozó szakembereket összegyűjteni, és hál' Istennek nagyon sokan jelentkeztek, akik tudnak azokon a betegeken segíteni, akinek szüksége van akár egy kicsi lelki támogatásra, mert mivel én is ugye kozmetikus vagyok és sminkes, tudom azt, hogy még akkor is, hogyha egy vendég úgy jön be a szalomba, hogy nincsen semmilyen egészségügyi problémája, csak az, hogy egy kicsit hátra tud dőlni és ellazulni, és azt a másfél-két órát akár magára szánva eltölteni. Tudom azt, hogy mennyire nehéz, amikor elhull a hajad és le kéne vágni, talán otthon nem meri a családot megkérni, akkor egy fodrász ezt meg tudja oldani, vagy ha parókát akar hordani, akkor úgy szintén. A köröm, az én esetemben, tehát a melldaganat esetében a köröm is azért megsínli ezt a kezelést. Ott is egy manikűr-pedikűrös szakember tud segíteni. A kozmetika területén úgy szintén azért nagyon megviseli a kezelés az arcbőrt, nagyon száradni fog. Ha még jó pár kilót azért nagyon-nagyon rövid idő alatt lefogysz, akkor biza megint az van, hogy nagyon összeesik az arc, úgyhogy Kinga inkább ezt akarta, hogy olyan szakembereket hozni össze, akik azokon a daganatos betegeken tudnak segíteni, akik, tehát legyünk mi egy olyan kapocs a betegeknek, ahova tudnak bizalommal fordulni, és úgy bemenni egy szépségszalomba, hogy igen, itt megkapom azt a kényeztetést, amire vágyom, és tegyen félre, hogy ma hány ingerem volt, hánytam, én melyigek, rosszul vagyok, és kapjam meg ebben a közegben azt a kényelmet, nyugalmat, törődést, odafigyelést, úgyhogy Kinga inkább ezt akart ezzel az életvonal projekttel elérni. Kati, téged ez a folyamat hogyan formált? Ugye nézem a tetoválásaidat, nem tudok elvonatkoztatni tőlük, hogy azok is ehhez kapcsolódnak. Így van? Hát, ez Tehát a bal karodon például egy kis herceg tetoválás van. Hát én ez a betegség által én nagyon sokat gazdagodtam. Tehát ez a mondat egy most kiderült daganatos beteg meg biztos, hogy nonsens, és nem érti, hogy én itt miről beszélek, de hogy én ma már erről kell beszéljek, mert nem akarok leragadni ott, ahol voltam, hanem pont erre biztatok mindenkit, hogy egy diagnózissal mi nem kezdünk el haldokolni, hanem én személyesen... Ez egy nagyon nagy mondat. Ott kezdtem el élni. Tehát én ott szembesültem azzal, hogy ez a dolog véges, ennek nem én vagyok feltétlenül az ura, és akkor hadd hogy élünk. Nem tudjuk, hogy mennyi van nekünk. Van ennyi. Én, ha most gondolj csak bele, Zoltán, hogyha én 17 évvel ezelőtt abba a halálfélelmemben, pánikomba ott leragadok, és ott forgok az körül, hogy van egy ilyen betegségem, és ott vagyok. Miközben én még kaptam 17 évet, és még ki tudja, mennyi van hátra. És én ezt azzal töltöttem volna, hogy úristen, halok meg. Tehát, hogy milyen időpocsékolás. Szóval én ezzel a betegséggel, én ezt a betegséget nem kerülném ki, ha tehetném. Mert ez engem olyan szépé és mássá formált, mondom én magamról, remélem, hogy a környezetem is így gondolja, hogy én teljesen más emberé váltam. Voltam én nagyon harsány, nagyon más, nagyon uralkodó, nagyon, és hogy annyi mindent el tudtam engedni, mert hogy a fókusz teljesen egyébre ment át, mint hogy arra, hogy
Tehát olyan másképp tudok szeretni, olyan másképp tudok türelmes lenni, olyan alázatos tudok lenni helyzetekben, nem mindig, de hogy egy csomó mindent megtanultam ennek a betegség által. Olyan másképp, olyan szépen tudok odaállni egy daganatos betegnek az ágyául, akár haldokló betegnek, és itt rögtön rátérnék arra, hogy nekem 2 fontos momentum volt a betegségem folyamán, amiről itt muszáj nekem beszélni. Annyiféleképpen már beszéltem erről, de itt azt hiszem helye van annak, hogy tudjunk, engedjék meg nekünknek, daganatos betegeknek, a hozzátartozók, a család, a környezet, hogy merjük kimondani, hogy mi félünk attól, hogy halunk meg. Mert mennyivel másabb, ha neked én azt mondtam a húgomnak akkor még, ugye, akkor ő ült a hozzátartozó székbe, hogy Éva, én ha meghalok, akkor mi lesz a gyerekeimmel? Mert nekem kicsi gyerekei voltak akkor. És megkérhettem őt, hogy vigyázzon rájuk, meséljen róla nekem, mert én akkor meg voltam győződve, meg fogok halni, hogy ezt nem tudom végigcsinálni. Mert nem mindig vagy ebbe ennyire biztos, hogy ez menni fog neked, meg hát ugye a tested valamin megy keresztül. És ő ezt nekem megengedte, és megígérte, hogy megteszi. Nem azt mondta, hogy nem halsz meg, nem, tehát megengedte, hogy én ezt elmondhassam neki. Vagy hogyha azt mondom, hogy én most rettegek, félek. Nem azt mondja, hogy ne félj, gondolkozz pozitívan, hanem tényleg most fél. Tehát, hogy ahogy reagálunk egy betegnek a félelmeire, a mondataira, vagy hogy én most mit élek meg. Nem az van, hogy te ezt most nem élheted, hát gondolkozz pozitívan, hanem hogy tényleg ezt éled. Ugye milyen másképp hangzik? Tehát ezeket én megtanultam az évek során, hogy a mai napban keressem meg a pozitivitást. Egyébként ez a pozitív szó, van, aki még a hajam égnek áll tőle, mert hogy annyira meglovagoljuk, hogy mintha csak ezen múlna, hogy pozitívan gondolkozz, így ad azt a céklalevet, a citromlevet is, hogy akkor minden rendben is lesz. Nem ezeken. A másik nagy pillanatom nekem, ugye nemrég veszítettem el anyukámat, aki tüdőrákos volt. Neki is volt 4 éve a diagnózistól, a műtéteken keresztül, a kezeléseken keresztül, volt 4 éve még. És az elmúlt évet én azzal kellett töltsem, hogy elköltöztem a családomtól konkrétan Keresztúra az édesanyámhoz, hogy őt tudjam, hát úgy rendezni, kísérni, úgymond. Ez eleinte próbálkoztunk azzal, hogy itt legyen, az nem működött, hogy el kellett költözzek. Először dühöngtem, hogy na, akkor még ezt is, Uram Istenem, miért én kell, hogy csináljam? Hát muszáj ezt nekem, én ezt már nem bírom, én már nem akarok többet daganatos beteg mellett lenni, mert hogy ez nem megy mindig ilyen mosolyogva. És azt is megengedem magamnak, hogy dühös legyek, azt is megengedem magamnak, hogy sírjak, és emlékszem, hogy olyan hosszú folyamat volt, hogy elfogadjam, és ne legyek dühös azért, hogy ott kell legyek édesanyám mellett. Még akkor is, ha van egy nagyon nehéz gyerekkorunk, még akkor is, hogy ez nekem most feladatom, és hogy ebbe is lássam meg, hogy mi a szép. És összetette az Úr. Én akkor nem gondoltam, de most így az év végén anyukámat elveszítve biztos tudom, hogy nekem azt muszáj volt tegyem, nem érte, magamért, mert hogy ebbe az évbe tudtam lenni az a gyerek Kati, aki egy csomó mindent nem tudott helyre tenni az édesanyjával. Ott tudtam lenni mellette, jó volt ez neki is, jó volt ez nekem is, és amire nem kaptam választ, azt meg el tudtam engedni azzal, hogy őt elveszítettem. Tehát, hogy érdekes ez a betegség, hogy ha megengedjük, először is elfogadjuk, és megengedjük, hogy ez az életünknek része legyen, nem tagadásba élünk, nem akarunk úgy csinálni, mint ez velünk nem történt volna meg, mert hogy megtörtént, és traumaként éltük meg, és hogy egy testünk megváltozott, az életünk megváltozott, az élethez való hozzáállásunk, meg akár a hitünk megváltozott, a kapaszkodóink mások, lehet, hogy már nem azokat az embereket akarjuk magunk köré, tehát hogy egy támogató csoport, és hogy a húgomra visszatérjek, megengedte nekem, hogy én meg tudjam neki egy év múlva engedni, ugyanezeket elmondani. És ne azt mondjam, hogy nem fogsz meghalni, hanem azt mondjam, hogy ha meghalsz, akkor én ezt megteszem. És ő meghalt. Úgyhogy ezek nagy dolgok, és akkor nem gondoljuk ezt, hogy az őszinteség, persze ezt nem kell tolni kegyetlenül, hogy akkor most őszintén mindent is, de hogy egy kicsit csak benne kell lenni. Ne érezze senki a kényszert arra, hogy valamit kell mondani, kell tenni. Nincs annál nagyobb dolog, mint leülni egy kórházi ágyra, és a kezét megfogni. Ennyi. Semmi mást. Csak fogd meg a kezét. Ne mondj semmit. Ő majd mond, ha akar.
kérdez, ha akar. Ha már nagyon kínos, akkor esetleg egy kérdést feltesz, de hogy ne csak lenni, ott lenni. Hogyha ő kéri a segítséget, mert legtöbbször nehezen kérjük a segítséget, akkor legyél elérhető közös közelben. Legyél ott, valahol, elérhető távolságban. Éva, te hogy érted meg ezt? Vagy hogy érzel ezzel kapcsolatosan? Hát kezdem akkor, amikor tényleg megkaptam a diagnózist. Mert akkor értettem meg, hogy azzal, hogy kaptam egy feladatot, meg kellett azt értsem, hogy én ezt miért kaptam. Miért jött. Az az érdekes, hogy én úgy voltam vele, hogy én tudtam, hogy én jól vagyok, és én meg fogok gyógyulni. Én attól nem Első pillanattól fogva? Igen, tehát első pillanattól fogva tudtam, mert nem volt beteg tudatom, nem volt halálfélelmem, és nem féltem attól sem, hogy mi lesz a gyermekeimmel, mert én tudtam, és biztos voltam abban, hogy nekem a legjobb úton vagyok. És ha hisszük, ha nem, én úgy mondom ezt, hogy nekem ez jót tett, ez a betegség. Tehát megismertem egy másik oldalamat, egy másik Évát ismertem meg, aki eddig nem is volt, nem is tudtam, hogy létezik. És mivel ez egy gyász folyamat, és én így éltem meg, mint egy gyász folyamat, ami azt jelenti, hogy igen, amikor a kórházból kijöttem, akkor egyet sírtam hazáig. De utána azt mondtam, hogy na jó, akkor kezdjük el. Igen, eleinte külsőségekbe kapaszkodtam, aztán utána mindenki hibás volt körülöttem, csak én nem, és aztán utána megértettem azt is, hogy senki nem hibás, hanem egyedül te vagy az, aki ezen az állapoton kell változtasson, és meg kell értsed a betegségnek az üzenetét, hogy miért kaptad. Elég hosszú volt az út, elég autodidakta módon hoztam létre, úgy külső segítséggel, hogy hál' Istennek volt egy kedves régi kolléganőm, aki mind pszichológus segített azt, hogy előhozni egy csomó Évát belőlem, amelyek el voltak bújva mindenfelé, és felszínre felhozni. És vannak ilyen érdekes történetek, amik rajtam abban segítettek, hogy meglássam magamba azt, aki valójában vagyok. És igen, egy csomó mindent el tudtam engedni, egy csomó új emberek jöttek be az életembe, de meg kellett tanuljam azt is, hogy egy csomó mindenkit el is engedjek. Még akkor is, ha nagyon fáj, még akkor is, ha neki fájdalmat okozok, de tudjam elengedni. Tudjuk elengedni. Legyen ez a végszó. Hölgyeim, nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltak. Nézőinknek, hallgatóinknak pedig a figyelmet köszönöm meg. Viszonthallásra, viszontlátásra.